Jó napot! Lászlónak hívnak, és hobbi szinten napelemcellák szállításával, napelem paneleknek a itthoni gyártásával foglalkozom. Célom az, hogy előbb-utóbb egy komoly hálózatba visszatápláló napelemrendszert állítsak össze, és lehetőleg a háztartásom villamos energiaellátását ez teljes mértékben fedezze. Amiért ez a kis videó készült, annak az oka, hogy eléggé érzékenyek ezek a panelek a forrasztásra. Mégpedig azért, mert ezek a kis vezető rétegek, amik a gyártás során rákerülnek, ezek a hőmérsékletre nagyon érzékenyek. Tehát a forrasztásnál nem az a lényeg, hogy csoda pákát vásároljunk, ami hőfokszabályozós és elektronikus és egyebek, hanem az, hogy a páka hőmérséklet az ne legyen üres járásban sem 300 fok fölött, vagy ez legfeljebb csak 1-2 fokkal haladja meg. Ugyanakkor a hőkapacitása a pákahegynek az elég nagy legyen ahhoz, hogy amikor elkezdjük a forrasztást, akkor ez a viszonylag jó hővezető és elég nagy felületű panel, ez ne vonja el a hőt a pákahegyről nagyon gyorsan. Tehát azok a pákák jók, amiknek viszonylag nagyobb tömegű a pákahegye. Ami nekem bevált páka, ez nem egy csoda szerkezet. Én a Conrad Elektronikában vásároltam egy Toolcraft névre hallgató forrasztópákát, ami mindösszesen annyit tud, hogy 2 teljesítményfokozattal használható, van neki egy 60 wattos és van neki egy 30 wattos állása, és kontakthőmérővel kimérve a páka hőmérsékletet, az látszik, hogy a 30 wattos állásban tudja azt a hőmérséklet tartományt, ami egyrészt nem károsítja a panelt, másrészt pedig a forrasztását gyönyörűen megoldható. Most azt fogom megmutatni, hogy hogyan lehet korrektül felforrasztani a napelemcellák összekötő vezetékét, ezt a 2 mm széles, 0,2 mm vastag összekötő vezetéket. Először is leszabjuk a megfelelő méretre. Ezekhez a 3 inch x 6 inch méretű cellákhoz, amik ugye metrikusan kb. 8 cm x 16 centisek, ezekhez 15 cm hosszú összekötő vezetékeket szabunk le méretre. Hát én most csak 2 mindösszesen, mert a demonstráció az körülbelül ennyivel be fog fejeződni. Tehát megvan a 2 méretre levágott összekötő vezetékünk. A forrasztáshoz szükséges kellékek nem egyéb, mint egy Toolcraft névre hallgató forrasztópáka, ennek is a 30 wattos teljesítményfokozatát használjuk. Tartozik hozzá egy nedves kis szivacs, amivel a pákahegyet lehet ügyesen letakarítani. És semmiféle csodaszer nem kell a forrasztáshoz, sokan ajánlgatják a különböző ilyen Flux Pen névre hallgató Kanadában, Amerikában és világ egyéb táján gyártott különböző fogyasztószereket, amik ilyen kis tóba vannak gyárilag töltve. Én a közönséges hegedű gyantára esküszöm, ezzel kiválóan lehet forrasztani, és egy fél milliméter vastag forrasztóvón, amit szintén a Conrad Elektronikában lehet beszerezni. Ez is gyantával van megtöltve, tehát a gyantás fogyasztószerrel kitűnően lehet forrasztani. Első lépésként a forrasztópákával végig színezzük a forrasztható részét ennek a panelnak. Nem is muszáj, hogy ilyenkor mindenhol kerüljön cín, majd a gyantával ezt szépen végig lehet húzni. Tehát egy picit begyantázzuk a pákahegyet, hogy a forrasztón jobban fusson a felületen, és akkor ezt ügyesen végig lehet rajta húzni, és mint látható, a forrasztón szépen végig terül a felületen. Ezzel gyakorlatilag befuttattuk forrasztóvonnal ezt a kis vezető sávot, ezt megcsináljuk a másikon is. Ha egy picit mellé szalad a forrasztón, nem probléma, mert a gyantával azt szépen föl lehet majd a végén szedni.
szépen végighúzzuk, hogy egyenletesen mindenhol rajta legyen a forrasztón a felületen, és itt lehet látni egy-két helyen mellé menni, de ez nem probléma, majd a végén azt letakarítjuk. És akkor most megfogjuk két ujjal ezt a lapos vezetéket, a végét fölhelyezzük erre a forrasztósávra, a pákahegyével leszorítjuk, és akkor ügyesen rávezetjük a felületre, hogy teljesen takarja mindenhol. Majd a pálkával szépen végig forrasztjuk, ha kevés rajta az ón, akkor egy picit lehet tenni. Ez azért is jó, mert a pálka és a felület közt a hővezetést elősegíti. És amikor meg vagyunk végig, akkor egy határozott lassú mozdulattal szépen végighúzzuk az olvat ónt a felületen, és ezzel egy gyönyörűen forrasztott felületet fogunk kapni. Íme, és akkor most megcsináljuk a másik felét is. Szintén leszorítom a pákaheggyel, egyben oda is forrasztja, de mint a olvat állapotban tartja a meleg a forrasztón, de azért lehet szépen pozícionálni, oda teszem a másik végét is pontosan a vezetőfelületre, és akkor végig tolom rajta a pákát, így szépen folyamatosan leforrasztom a teljes felületen, és amikor a végig elértem, és adunk neki még egy kis forrasztót, hogy a kontaktus jobb legyen, szépen végighúzom. Ez nem egy túl gyors művelet, viszont jól működik és stabil forrasztást eredményez. Így néz. És akkor tulajdonképpen készen vagyunk, és ezt lehet lóbálni, ez nem esik le róla, tehát ez egy teljesen stabil, megforrasztott fürödést eredményez, amivel lehet összeállítani a panelt. Hát jó munkát kívánok mindenkinek, ennyi a trükkje, és nem több.